Szevasztok srácok, egy újabb videóban. Most az lesz, hogy megpróbálok visszahozni egy szervert. Mert olyan unalmas, mert minden faszom. Úgyhogy azért, na bazd meg, megint tölt valami. És kacok, én amúgy sereget szeretnék majd gyűjteni. Úgyhogy ha valaki szeretne egy jó Minecraftot játszani, akkor mutatom a kódot. Maradt élbe most már. Itt van az IP cím. De szerintem mindenki fel tud lépni. Én itt kb. Majdnem minden nap fenn vagyok. Megtaláltok. Mutatom melyik névem. Itt van. Ezen a néven megtaláltok. Úgyhogy ja. Bár mondjuk lehet, hogy most inkább megyek így PvP-zni egyet. Build PvP. Azért mondom. A kurva anyád. Baszki. Ez így gatyeszkó. Hon vannak? Jó, most kell oda baszni egy kristályt. A kurva anyát. Ez robban. Ez tuti. Bazd meg! Hát ez már gatya lett volna. Az Unstable Champagne. Ez már gatya lett volna. Ez úgy, ahogy van, akkor gatya lett volna már. Hát... Az szétrobbant. Viszont ennek ennyi ilyen kard. Még a lángpallós, hát ez nem a legkomolyabb. A kurva életbe. Ja fasz, ez meddig robban ez a szar? Bazd meg.
A kurva, bazd meg! Picsába. Hát ez nem volt valami hosszú életű. A kurva anyját. Menj oda te akkor. Kösz. Félszív. Félszív. Bazen belagódtam, miért? A kurva életbe, hát az magatja. Kifagytam a picsába. Gyertek, gecik! A kurva anyját, bazd meg. Akkor karddal, bazd meg, manuálisan. Basszodj meg, a kurva anyád. A kurva élet. Hát ez... Jó, még tanulnom, jó, még gyakorolnom kell akkor. Erre rájöttem. Hát ez már nem mész meg, nem is PvP kard. Bassz meg. Mit kaptam? Pro rangot. Hát azért... Az nem semmi. 3 killem már van, arra már én is büszke vagyok. Jó, akkor 8-5. 8-5. A kurva anyád. A kurva élet. A kurva anyátokat. Magammal vittem, öcsém. Úgy magammal vittem, mint a kurva élet. Azt a kurva. Öcsém, én úgy magammal vittem azt a szárágút, mint a rohadt élet. A kurva anyját. Bazdmeg nem itt kéne rendezni az inventorit, bazd meg. Ha. Basz meg picsába már vele. Picsába vele. Be még kell beakadni, bazd meg. Na. Kurva élet, még kell beakadni. Kell egy kicsit több ilyen, és ebből is kell egy pár. Sőt nem, ezt vissza ide. Ezt is. Coins.
Haha, köcsög! Ezt szopt ki! Az anyád! Apád faszát! Bassza meg! Nem vagyok a legpróbb. A kurva anyádat, te mocskos kis buzi. Basz! Ó, hát mögöttem megrobbantottak, hát az gyönyörű. Úgy futé egy kicsit. A kurva anyád. Nem. Nem. Nem érdekel, megmenekülök akkor is, te buziláda. Magammal vittelek, te buzi. Azaz. Basz meg. Faszom. De mi a fasz? Hát mindegy. Itt lerobbangatunk akkor. Aki felrobbantja ezt, akkor meg vagyunk. Na várj, nem kempelünk. Támadunk, ahogy hagyjon meg. Most eljövök, kis buzik. Tudod mit? Fasz belétek. Ezt. Na, robbangatok. És itt mi a fasz van amúgy? Jó. 2 és 8, ugye? Na, 7. Egy szinten voltam velük, hogy a picsába nem robbantak fel, az itt a kérdésem, mister. Bazd meg. Mennyi víz van, bazd meg, a kurva életbe. Hát ez gatya, innentől már leestem. És én meg ki nem fogok menni, az is fix. 8 kill, tökéletes.
Bazd meg. Szar vagyok ebbe. Faszom, sima PvP az jobb. És a kard. Bazd meg! Meg jó, hogy ott se voltak, na mindegy. Bazd meg! Az jobb amúgy, ezzel sokkal jobb, csak annyi, hogy gyorsan kell kattintani. Nem kattintasz, gyorsan beszoptad. A kurva anyját. Nem! Bazd meg! A kurva életbe! Ez jó volt. Kilenc kill, öcsém, de csak az a baj, én is meghaltam. Nem kellett volna még egyet üssek. Úgyhogy még ezen soha nem játszottam. Egyedül survival-oztam csak. Basz meg. Na mi van, te? Na te ki vagy? Basz meg. Ez elképesztő volt. Tesó, hát az mi a fasz volt? A kurva anyádat, bazd meg! De geci, látod, bazd meg, hogy ott van az a buzi, látod. Ez egyre hülyébb, bazd meg. Hát azt is aztán szép helyre lőttem. Te szabtad be a legjobban. Bazd meg. Faszom. Instant TNT-t kéne rábasszak valakire most. Minden föntről rá kéne. Hogy. Ó, bazzik, hát azt a legjobb helyre basztam. Tökéletes. Nem baj, megöljük magunkat, mert nem akartam ide följönni. Mi a tököm? Ja. Na tudom, ez mi. Az szép. Megencsantolnám az izzókövet. Mi a fasz?
Hát ez... Kösz. Na. Várjál, most kiveszem ezt a szettet, ezt lebasszuk magamról. Ezt fölkapjuk. Ezt is kikúrjuk. Most megkockáztatunk egy fullos PvP-t. Csak az a baj, fel kell töltenem magamat akkor. Na, tökéletes. Annyi, hogy hoznom kell magammal egy-két totemet. A többit meg bebaszni oda. Úgy. Go. Meglátjuk, mit hozunk ki most ebből. A kurva élet. Még jó, hogy robbanásvédelem van a szetten. Jumpolni azért még mindig jól tudok. A kurva anyját. Azaz, kurva anyját. Ó, baszd meg. A kurva száját. Na gyere, baszd meg, gyere. Gyere, te köcsög. Nincs team, baszd meg. Nincsen geci. Eddig még te nagyba voltál. Bazd meg, ma a kurva élet! Nem kúrsz föl, bazd meg. Áj, de jó! A kurva életbe. Hogy a rákegyem meg. Nem érdekel. Itt ezt fölvesszük. Akkor még lejjebb kömmel valahol itt voltak. Itt, ott vannak a cuccaim, a kurva anyjukat. Na, akkor nézzük per shop. Nézzük, mit tudok venni. Igen, armor. Veszünk. Kardból kell egy párat vegyek. Fejszébből nem, ebből se. Ebből se, jó van. Én egy fullos kardot terveztem most. Lángpalós és élesség 4. Hátralökés. Sújtás. Hű, ez kard. Az már kard. Na most enchantolunk. Javár páncélt még, bazd meg. Szép lett volna, elmegyek páncél nélkül. Tűzállóság, lélegzés. Tüskék, hát ez meg nem az kő nekem igazándiból. Van robbanásvédelem ezen egyáltalán? Hát nincs, hát akkor beszoptam. Maximum. Ezeket meg össze kell enchantoljam. Az fasza lesz a dolog. Jó lesz. Élesség 5, hátralökés 5 XP még. De mindig kapok XP-t legalább. Na. Súlyintással rajta nem lehet. Ezt. Mindegy, összekraftolom, amit lehet, aztán 20 XP, megvárjuk.
Megvárjuk a többit. Megvárjuk a többi XP-t. Azaz. Na nézzük. És ez már fullos kardot sem. Hát még nem, mert még egy olyan javítás kéne rá, de hát annyi ideig úgyse leszek életbe. Az az egyik. Annyi ideig nem leszek életbe, az is tuti. Hogy nekem köljön. Nem kőpajzs. Totem, aranyalma. Instant TNT, hát az nem kő. Az lófasz. Mondjuk egy strange-et elvihetek. Úgy mennyi ideig tart? 3 másodperc. Az zöld. Hát jó, tökéletes. Hát az meg... Az el leszek én egész nap, mi? Mindegy, hát akkor most leestem, elkúrtam. Kurva élet. Itt vannak fölöttem, mi? A kurva anyjukat. Na gyertek csak. Hol vannak? Itt vannak-e? Bazd meg! Kurva élet, bazd meg, hogy el kell kúrjam ezt is. Bazd meg. Na gyere, geci. Hol van? A szop ki köcsög. Nem? Kurva szádat, gyere csak vissza. Bazd meg, elfogyott. Kurva élet. Kurva élet. Bazd meg! Hogy azt a jó Várj, hazamentem. Ja, ó, bazd meg, túléltem épp hogy. Hát, hála az Istennek épp hogy túléltem. Konkrét módon épp hogy. Bazd meg. Hát se hiszem, hogy épp hogy túléltem, bazd meg. Mondom, nem sok plusz, hanem sok. Hogy nézzük. Special item. Veszünk ebből egy stacket, ebből egy stacket. Tökély. Én nekem ez a kedvencem, varázspalackia. Jó, akkor egyelőre ezeket ide. Ezt elbasszuk, úgy go. Bazd meg! A kurva anyád! Aj, faszom! Megint enchantolhatom a faszom, kurva életbe. Vettem egy pár netherite cardot, meg egy darab izét, mávértet, tökély lesz. Bízok benne, jó, akkor most lesz védelem 3 fasz bele. Akkor még XP more. Hát itt van kard. Na mindegy,
Jó, akkor megyünk ezeket megencsantolni. Faszom bele. Ez jó. De kéne az a kurva XP, csak nem ad. Na. Sújtás 5. Tör. Hadd nézzem. Lángpalós. Ez fordítva kéne jönni, a sújtásra biztos, hogy nem fog rakni. Ám mi a faszom? Mi a ge? Hát ez így random, mire bassza nekem a fejszéit. Hát, gyönyörű. Nem elég az a kibaszott XP? Hát akkor kurva anyját. Ez mi? Hát jó lesz ez még. Izzetlábak veszedelme. Komolyan itt kell most várjak, hát mindegy, faszom bele. Úgyis jó lesz a végeredmény. Nem baj, akkor most rakunk el egy kis kardot. Úgyis van most, miből elrakni. Ezek úgyis most jobb cuccok. Ez meg nem kő. Kölkét totem. Úgy ezek nem kellenek. Töké mehetünk. Várjál? Várjál. Nekem ez a kedvencem, úgyhogy... Nézzük meg mik vannak itt. Speciál itemek 64. 32 000. Enough inventory. Jó, nem baj. Berakosgatjuk maximum. Egy férőhely mindenféleképp meg kell legyen. Hát azért, hát az meg azért. Mindegy. Oké. Na. Bazd meg. Nem vettem kurva élet. Persó. Nem tudok. Jó, akkor per. Pavn. Úgy go, és akkor itt persó. Ezt elfejtettem venni, bazd meg egy stackkel. Ja, de ezt a maradék újraélő kapcsot akkor berakom ide. Ne kelljen pazarolnom. Ebből se, de mondjuk ezt nem is használom egyelőre. Totem, vizes rudder, speed sugar, hát az se kő egyelőre nekem csak ez kő. Na go! Bazd meg! A kurva életbe bele. Mindegy, fasz bele, megyünk ezt megencsantolni, azt a menjen most már faszomba. Úgy.
Mi kell? Kell ebből egy pár. És ebből is kell ennyi. Ja, kösz az aranyalmát. Azt azonban nem is köcseszekedjek. Bazd meg a kurva anyját! Hát bazd meg, ez fasz. Hát mi lenne? Hát úgy szopjon le. Na. Na, ezért oda robbantottam most már, ha leraktam, bazd meg. Ide jössz, köcsög. Bazd meg fog halni. A kurva anyját. Basszad már meg a kurva anyád. Na. Basz meg a kurva anyját. Takarodj már a faszomba. Hát ez geci, ez gatya. Nem érdekel, meghalok, akkor meghalok, bazd meg. Az volt a leggyorsabb váltás, bazd meg. Konkrétan. Nagy a vízbe legyél, bazd meg. Meg fogsz dögleni a picsába. Bazd meg! Nem érdekel. Visszamegyünk és felrobbantjuk a faszomba őket. Most récskütelek, bazd meg. Szopdos már ki. Kösz. Na. Win streak. Fű, öcsém, nyomod neki. Menjünk oda robbangatni? Tudod mit? Miért ne? Menjünk. Picsába vele, bazd meg. És ráadásul nincs, bazd meg. Hát fasz bele. Takarodj innen, kösz. Milyen cucca volt ennek? Ó, kösz. Köszi. Ó, ennek is. Ó. Van. Hát nincs, akkor ezt kibasszuk. Ennek volt egy ilyen kardja, ez töké. Ezt felvesszük, ezt is. Csak vigyázzunk már, nehogy ma a seggembe rúgjanak egyet. Mert képesek arra, hogy hátba támadnak a buzik. A kurva anyját, bazd meg, pont lement. Szavasz. Te mit tervező itt?
Na és most? Hát mindegy, akkor megöltek minket. Én még enélkül is képes voltam bazd meg megölni őt. Mert még így se. Azért mondtam, hogy ezért kell nekem több ilyen szar. Mert enélkül elég nehéz nekem harcolni. A kurva anyád, na most ezt kap ki. Bazd meg, ebbe én sérültem, nem ő. A kurva anyját. Nem vittem magammal, mert ez egy buzi. Rohadt köcsög minden itt. Kurva anyját. Menjél kurva gyorsan. Nem kell nekem ez a kristályfaszom. Ez sokkal jobb. Hát ez gatyeszkó. Na, nem áll. Megtanulom az inventory elhelyezéseket, bazd meg. Mindjárt áttanulom a Bibliát is, geci. Mindjárt a Bibliát megtanulom, bazd meg ezek után. Milyen melvért van rajtam? Robbanásvédelem, védelem 2. Hát szopjon le. Robbanásvédelem jobb ilyen helyzetekbe. Hát akar baszni. A kurva anyját. Bazd meg! A kurva élet! Bazd meg. Faszom. Pont levegőben voltam, geci. Faszomat bele. A kurva anyját. Ezen van védelem, meg robbanásvédelem, tökéletes. Ez nekem már meg is felel. Csak azért szopjanak már le, bazd meg. Légy szíves. Az meg mi a faszom. Ez mi a gecim. Resztompor, hát jó van. Biztos kurva élet. Mögöttem jön. Kurva anyád. Na gyere, come on, bazd meg. Bazd meg! A kurva anyád. Jó, 14. A kurva élet!
Na mindegy, megoldjuk a problémákat. Itt van alattunk egy kis buzi. Ó, szevasz! Bazd meg! Megöltem? Vagy mi történt vele? Na szóval faszomba tűnt. Ez lenne a kérdés. Na. Jaj. Mehetünk, go tovább. Ha most meghalok, akkor most ennek a videónak egyelőre vége. Majd akkor jön egy folytatás PvP-vel kapcsolatban itt ezen a szarom. Nahogy a kurva élet. Bazd meg! Mindegy, srácok. Ennek a videónak ma ennyi is lenne. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, meg lájkoljátok a videót. Addig is szavaztok!